Nekem a szülőm mindig ad mindent. Az atya hol van? Enyém is. A kamerások álljanak meg. Ott is van pad. Köszönöm szépen, kisfiam. A kispenyem ott van. A két kis unokám. Imádnak mentek. Ridd el át, egy valóban. És egyetlen szerelmem. Adhatok egy Nem haragudtak? Nem 500 euró. Az Isten vágom Io non so se hai fatto la foto, portavo di tomare per tutti i vari bar. Emeli neked, a drága egyenes szép unokámnak, Vida, hol vagy? A csaptai szép előtt. Hát azért mondom. Jó prosod a cipőbe. Elkísérjelek? Jaj, de gyönyörű. Ugye? Tudjátok mi az egy első unoka? Én tudom ezt. Jaj. Atyám! Ez meg a drága egyetlen. Az az Emily drága. Halló? Nem haragszol, kicsit adod a papának. Persze, hogy Gyere, drága. Jó, van, de jól áll a kezedbe. Sírni kell. Jó, van, ne sírjál. Jaj. Drága szerelmem. Ez az életemben a Denis. Ja, azok már csinál. Ne vessél Ne vessél De nekem oda nagyon szépen. Igen. Ja. Ez a szép szerelmem. Komárom Esztergom, hogy a mafiózó. Gyertek! Gyertek ide! Gyere, Denike, te is! Álljatok oda! Álljál fel, Denis, a lépcsőre! Deniske, te álljál fel a lépcsőre, mert olyan nagy döblés volt, mint apám! Várjál, kisfiam, gyere, te maradjál itt! Itt. Így jó lesz, gyertek ide! Így. Így jó, ugye? Jó. Nagy növések vagyunk. A jóból mindig keveset adnak.
hogy megvan szeptember. Adja meg. És kiveszem, jó? Jó, és tartsd a kezedbe, és akkor... Várunk még 5 óráig, vagy kezdjük esetleg? Egy pillanat. A szentélyig az Leesett a szépnek az izébe. szenteni, jó? Jó, jó, persze. Kincsó. Leesett a szépnek az izébe. Jó, sőt. Kincsó. Jancsi, besülünk. Jöhetnek ide. Tessék, nagyon lassan. Áldjanak és szenteljenek minden Úristen ezt az ajándékot. Azt Atya, a Fiú és a Szentlélek. Azt Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Ámen. Köszönjük. És igen. Én köszönöm Jó, szépen a hát, kedvességet. Dicsértessék a Jézus Krisztus, az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. A mi Urunk Jézus Krisztus kegyelme, az Atya Isten szeretete és a Szentlélek egyesítő ereje legyen mindnyájatokkal. Kedves keresztény hívek, a szülők számára nagy öröm és ajándék a gyermek. A keresztény szülők ezt az ajándékot Istennek, minden élet forrásának köszönik meg. Szent hitük tanításából azt is tudják, hogy Isten, ami mennyei atyánk a keresztség által Isten életében részesíti az ember, gyermekévé fogadja, a Szentlélek templomává és a mennyország örökösévé teszi. Kedves szülők, ti is azért hoztátok el a gyermeket ide az Isten házába, hogy erre az isteni életre vízből és Szentlélekből újjászülessék, és Krisztus titokzatos testének, az egyháznak tagjává legyen. Krisztus egyházának nevében kérdezlek benneteket, mi a gyermek neve? A gyermek védőszentje, tehát Szent Alexandra ünnepe március 20-án van. Mit kértek Isten egyházától Emily Sandra számára? Kedves szülők, nektek, akik gyermeketek számára a keresztséget kéritek, kötelességetek lesz őt úgy nevelni, hogy hitünk szerint éljen, tartsa meg Isten parancsait, úgy szeresse Istent és embertársait, ahogy Krisztus Urunk tanította, vállaljátok-e ezt a kötelességet? Keresztülők. Jó. Megígéritek el, hogy támogatjátok egy gyermek szüleit vállalt kötelességük teljesítésében. Megígérjük. Emily Sandra, nagy örömmel fogad téged a keresztény közösség, ennek a közösségnek a nevében most megjelölle a kereszt jelével. Kedves szülők és keresztszülők, jelöljétek meg ti is a gyermek homlokát Krisztusnak, a mi üdvözítőnknek szent jelével. Egy keresztet rajzolunk. Édesapa Isten. Édesapa és édesanyja is.
Most pedig hallgassuk meg az Isten igéjét. Olvasmány Ezekiel próféta könyvéből. Így szól az Úr: kiviszlek titeket a pogány nemzetek közül, egybegyűjtjelek az egész világból, és országotokba vezetlek benneteket. Tiszta vizet hintek rátok, és megtisztítalak minden gonoszságtól, megszabadítalak titeket az összes bálványoktól. Új szívet adok nektek, és új lelket oltok belétek. Kiveszem a kőszívet kebletekből, és érző, eleven szívet adok helyébe. Bensőtökbe az én lelkemet adom, és arra indítalak, hogy parancsaim útján járjatok, megtartsátok törvényemet, és azt szerint cselekedjetek. Ott laktok majd abban az országban, amelyet ősatyáitoknak adtam, az én népem lesznek, én pedig a ti istenetek. Ez az Isten igéje. Istennek legyen hála. Az Úr nékem pásztorom, ínséget nem kell látnom. Az Úr nékem pásztorom, ínséget nem kell látnom. Viruló rét ad helyet nekem, felüdít a tiszta vizek forrásából. Az Úr nékem pásztorom, ínséget nem kell látnom. Előttem jár az igaz úton, vezet engem jó szívével, a halál sötét földjében sem félek, mert ott vagy vélem, biztos vagyok pásztorkodott oltalmában. Az Úr nékem pásztorom, ínséget nem kell látnom. Asztalt tesz és táplálsz engem, hogy üldözőimet szégyen érje. Fejemen illatos olaj csillog, serlegem megtöltött bőkezűre. Az Úr nékem pásztorom, ínséget nem kell látnom. Jóságod és irgalmat nyomon követ életemnek egész útján, és otthonom lesz az Istenháza mindörökké, szünet nélkül. Az Úr nékem pásztorom, ínséget nem kell látnom. Alleluja! Egy az Úr, egy a hit, egy a keresztség, egy az Isten, Atya minden gyermekének. Alleluja! Az Úr legyen veletek! Evangélium Szent Márk könyvéből. Miután keresztelő János megkezdte működését, eljött Jézus a galileai Názáretből, és megkereszteltette magát Jánossal a Jordánban. Amikor feljött a vízből, látta, hogy megnyílik az ég, és a lélek galamb képében rászáll. Szózat is hallatszott az égből: te vagy az én szeretett fiam, benned telik kedvem. Ezek az evangélium igéi. Közösen válaszoljunk a könyörgésekre, kérünk téged, hallgass meg minket, Urunk. Kedves testvéreim, könyörögve kérjük Krisztus Urunkat, hogy árassza irgalmát erre a gyermekre, szüleire, keresztszüleire és minden megkeresztelt emberre. Hallgass meg minket. Addulunk, hogy ez a gyermek vízből és Szentlélekből újjászülessék az örök életre. Addulunk, hogy Szent Egyházadnak élő tagjává legyen. Addulunk, hogy szent evangéliumodat hallgassa, megtartsa és tanúságot tegyen róla. Addulunk, hogy örömmel járuljon a szent áldozatod asztalához. Addulunk, hogy Istent és embertársait úgy szeresse, ahogy arra te is tanítottál minket. Addulunk, hogy a keresztény testvéreink szavát és jó példáját követve növekedjék életszentségben és bölcsességben. Addulunk, hogy összes tanítványaid mind megmaradjanak a hit és a szeretet egységében. Most pedig a keresztelendő gyermek és a magunk számára kérjük Isten szentjeinek közbenjárását, a válasz majd könyörög érettünk. Szentséges Szűz Mária, Isten anyja, könyörög érettünk. Keresztelő Szent János, könyörög érettünk. Szent József, könyörög érettünk. Szent Péter és Pál apostol, Istennek minden szentjei, mindenható örök Isten, te azért küldted fiadat a világba, hogy kiszabadítson minket a sátánnak, a gonosz léleknek hatalmából, kimentsen a sötétség birodalmából,
és helyet adjon nekünk a te világosságot csodálatos országában. Könyörögve kérünk, szabadítsd meg ezt a gyermeket az áteredő bűntől, és engedd, hogy a Szentlélek lakozzék benne Krisztus a mi Urunk által. Védelmezzen téged Krisztusnak, a mi üdvözítőnknek ereje, ennek jeléül megkerünk téged az üdvösség idejával Krisztusban, a mi Urunkban, aki él és uralkodik mindörökkön örökké. Tudjátok, kedves testvéreim, hogy Isten a keresztség szentsége által mi bőségesen részesíti a saját életében mindazokat, akik hisznek ő benne. Forduljunk tehát hozzá, és egy szívvel, lélekkel imádkozzunk, hogy a keresztvíz által bőven árassza kegyelmét e kiválasztottra. Áldunk téged, mindenható Atya Isten, aki a megtisztulást és életet adott vizet teremtetted. Áldunk téged, Istenünk! Áldunk téged, egyszülött Fiú Isten, Jézus Krisztust, aki oldalat sebéből a vérrel együtt vizet ontottál, hogy halálodból és feltámadásodból megszülessék az egyház. Áldunk téged, Istenünk! Áldunk téged, Szentlélek Úristen, aki leszálltál Krisztusra, midőn a Jordán vizében megkeresztelkedett, hogy a keresztségben elnyerjünk téged. Állj mellettünk, Urunk, Atyánk és Istenünk, szenteld meg ezt a vizet, hogy aki benne megkeresztelkedik, tisztuljon meg a bűntől, és szülessék újjá fogadott fiainknak életére, kérünk téged, hallgass meg minket. Szenteld meg ezt a vizet, hogy akit vele Krisztus halálára és feltámadására megkeresztelnek, fiad képmása legyen, kérünk téged, hallgass meg minket. Szenteld meg ezt a vizet, hogy akit kiválasztottál a Szentlélek által, újjászülessék, és helyet kapjon szent életek körében, kérünk téged, hallgass meg minket. Kedves szülők és keresztülők, a gyermeknek, akit az egyház színe elé hoztatok, Isten jósága új kegyelmi életet ad vízből és Szentlélekből. Neveljétek majd őt szent hitünk tanítása szerint. Féltő gonddal ügyeljetek arra, hogy az isteni élet napról napra növekedjék benne, és azt a bűn soha meg ne fertőzze. Reméljük, hogy hitbeli meggyőződésetek hozott ide benneteket, és így készségesen vállaljátok a gyermek megkeresztelésével járó kötelességeteket. Gondoljatok arra, hogy ti is részesültetek a keresztség szentségében. Mondjatok tehát ellent a bűnnek, azután pedig tegyetek tanúságot hitetekről Jézus Krisztusban. Ez az egyház hite, és ebben a hitben kereszteljük meg a gyermeket. Ellenem mondottok-e a gonoszság csábításának, hogy a bűn uralma alá ne kerüljetek? Hisztek-e Istenben, a mindenható Atyában, mennynek és földnek teremtőjében? Hisztek-e Jézus Krisztusban, Isten egyszülött fiában, a mi Urunkban, aki Szűz Máriától született, kínhalált szenvedett, akit eltemettek, de föltámadt a halálból, és ül az Atyának jobbján. Hisztek-e a Szentlélekben, a katolikus anyaszent egyházban, a szentek közösségében, a bűnök bocsánatában, a testnek föltámadásában és az örök életben? Ez a mi hitünk, ez az Atyaszent Egyház hite, amelyet boldogan vallunk Jézus Krisztusban, a mi Urunkban. Akarjátok-e, hogy Emily Szandra elnyerje a keresztséget az egyház hitében, amelyet az imént mindnyájan megvallottunk? Most következik maga a keresztség. Kérem szépen az édesanyjának most közel. Hol vannak? Elnézek. Előbb folyanik, ugye? Zenészek. Sírják Isten, sírják és drágák. Emily Szandra, Emily Szandra, én megkeresztellek téged az Atya,
és a Fiú, és a Szentlélek nevében. Amen. Olyan, mint a Jannak. Megtisztít a bárány vére, boldog, aki megvassa benne köntösét. A mindenható Isten, a mi Urunk Jézus Krisztus Atya megszabadított téged a bűntől, vízből és Szentlélekből új életet ajándékozott neked. Most pedig felkent téged az üdvösség prizmájával, hogy szent népéhez tartozzál, és tagja maradj Krisztusnak, aki főpap, profétán, királyunk, és így elnyerjed az örök életet. Örök élet, így van. Király. Emily Szandra, a keresztségben új teremtményé lettél, és Krisztust öltötted magadra. Hozzád tartozóid szava és példája támogasson, hogy ezt a méltóságot tisztán megőrizd az örök életre. Vegyétek Krisztus világosságát, kedves szülők és keresztülők, rátok van bízva a világosság, a hit és a kegyelem fénye, amelyet ez a gyertyalány jelképez. Óvjátok gondosan, hogy gyermeketek, akire már ráragyogott Krisztus fényessége, szüntelenül a világosság fiaként járja az életútját, maradjon álhatatos a hitben, és amikor az Úr eljön, elébe járulhasson az összes szentekkel együtt a mennyei hazába. Szeretett testvéreim, ez a kisgyermek, aki a keresztségben újjá született, most már Isten gyermeke, nem csak névleg, hanem a valóságban is. A bérmálásban elnyeri majd a Szentlélek ajándékának teljességét, amikor pedig az Úr oltára elé járul, részesül az ő áldozati lakomájából, és Istent az egyházban atyának szólítja. A Szent Keresztségben mi is mindnyájan Isten fogadott gyermekei lettünk, ezért tehát a most megkeresztelt kisded nevében és a saját nevünkben is imádkozzunk együtt úgy, ahogyan az Úr Jézus Krisztus tanított minket imádkozni, és közösen felállva mondjuk el az Úr imádságát. Mi, Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyekben, minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképp meg is megbocsátunk az ellenünk vétkezetnek, és ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Kérem az édesanyjukat és az édesapát jöjjenek elő, eláldom őket. A legszentebb édesanyjának, a boldogságos Szűz Máriának példáját követve a keresztény édesanyja is bemutatja gyermekét a mennyei atyának. Kedves édesanyja, a gyermek Isten ajándéka. Ezért hálás szívvel köszönetet mondasz érte mindenhatónak, és áldott templomában az Úr nevét. Ne feledd azonban, hogy örömet csak akkor lesz teljes, ha a gyermekben Istennek is kedveteli. Vigyázz tehát testére és lelkére. Tanítsd imádkozni, ismertesd meg vele Isten igazságait és parancsait. Óvjad őt a hibáktól, és tarts távol a bűntől. Azért imádkozzál, hogy ne csak korban, hanem bölcsességben és kedvességben is növekedjék Isten és az emberek előtt. Bízzad gyermeked sorsát és boldogságát a gondviselő Istenre, kérjed Isten, hogy gyermeked egykor veled együtt elnyerje az örök boldogságot.
Mindenható örök Isten, Te a boldogságos szűzanya születése által a keresztény édesanyák fájdalmát örökre változtattad. Tekints kegyesen szolgálódra, aki boldog szívvel jött el templomodba hálát adni. Kérünk add, hogy a boldogságos Szűz Mária érdemeiért és közbenjárására a földi élet után gyermekével együtt elnyerje az örök boldogságot, Krisztus a mi Urunk által. Urunk, a mindenható Isten, az élet és a szeretet szerzője, aki az anyák szívébe oltotta a gyermek iránti szeretetet, áldja meg egy gyermek édesanyját, hogy amint most hálát ad gyermeke születéséért, örömeteljék gyermekének fejlődésében, jóságában és szeretetében. Amen. Isten minden atyaság forrása és példaképe, segítsen jóságosan egy gyermek édesapját is, hogy életének példájával elvezesse a gyermekét a keresztény nagykorúságra. Amen. Isten, akinek szeretete minden emberre kiárad, tekintsen be kegyesen az itt egybegyűlt rokonokra és jó barátokra, óvja őket a rossztól, és ajándékozzon nekik jó életét és békességet, Krisztus a mi Urunk által. Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. Amen.